Határidők a kúria előtti felülvizsgálati eljárásokban. Magyarország alaptörvénye értelmében mindenkinek joga van ahhoz, hogy ügyét a bíróság észszerű határidőn belül bírálja el. Ebben együtt kell működni a bíróságnak, a feleknek és a képviselőiknek is. Ez a kisfilm a kúria előtti felülvizsgálati eljárásokban érvényesülő határidők főbb szabályaival foglalkozik. Az előterjesztés határideje. A felülvizsgálati, valamint az engedélyezés iránti kérelem benyújtására nyitva álló határidőt a jogerős határozat közlésétől kell számítani. A 2018. január 1-je után elsőfokon indult polgári, ideértve munkaügyi perben ez 45 nap, közigazgatási perben 30 nap. A korábban indult polgári és közigazgatási perben 60 nap, kiemelt jelentőségű perben 30 nap. Büntetőügyben a terhelt javára határidő nélkül a terhére az ügyész 6 hónapon belül terjeszthet elő felülvizsgálati indítványt. A határidőbe bizonyos napok és időszakok nem számítanak bele. A határidő elmulasztása esetén a kúria a kérelmet visszautasítja, illetve az indítványt elutasítja. Ezzel végleg elvész a felülvizsgálat lehetősége. Ha a fél önhibáján kívül mulasztott, igazolási kérelmet terjeszthet elő. Ezzel együtt pótolni kell az elmulasztott cselekményt is. Ennek határideje büntetőügyben 8 nap, polgári és közigazgatási ügyben 15 nap. 3 hónapon túl igazolási kérelmet nem lehet előterjeszteni. Felterjesztés. Polgári és közigazgatási ügyben a kérelmet az elsőfokú határozatot hozó bírósághoz kell benyújtani. Ha a határidő mindenkivel szemben lejárt, a bíróság haladéktalanul felterjeszti az ügyiratait a kúriára. Egyes esetekben a határidő lejárta előtt történik a felterjesztés. Büntetőügyben az indítványt 1 hónapon belül kell felterjeszteni. A kúria az ügyeket az érkezés sorrendjében intézi el. Soron kívüli eljárásra csak kivételes esetekben van lehetőség. Előkészítés. A kúria 30 napon belül megvizsgálja a beadványt, és szükség esetén rövid határidő tűzésével hiánypótlást rendel el. Közigazgatási perben a felülvizsgálati kérelmet az eljáró tanács 30 napon belül befogadja, vagy a befogadást megtagadja. Büntetőügyben a tanácselnöke az indítványt megvizsgálja. Ha szükséges, 1 hónapon belül felhívja az előterjesztőt az indítvány kiegészítésére, vagy védőt rendel ki annak megfogalmazására. Ha az indítvány elutasításának nincs helye, az ügyiratait a kúria a legfőbb ügyészségnek küldi meg, amely azokat nyilatkozatával együtt 1 hónapon belül küldi vissza. Érdemi elbírálás. Polgári és közigazgatási perben a kérelmet az ellenérdekű félnek kézbesíteni kell, aki polgári perben 15, közigazgatási perben 8 napon belül írásban ellenkérelmet, csatlakozó felülvizsgálati kérelmet, valamint tárgyalás tartása iránti kérelmet terjeszthet elő. Ha a felek nem kérnek tárgyalást, a kúria a kérelmet főszabályként tárgyalás tartása nélkül bírálja el. Ha a kúria tárgyalást tart, azt úgy tűzi ki, hogy a felülvizsgálati kérelem kézbesítése és a tárgyalás között legalább 15 nap legyen. Büntetőügyben az eljárás résztvevőinek nyilatkozatát a jogosultak részére kézbesíteni kell. Erre ők 15 napon belül észrevételt tehetnek. A kúria a felülvizsgálati indítványt főszabály szerint tanácsülésen bírálja el. Ha a terhelt vagy a védő a terhelt terhére benyújtott indítvány kézbesítésétől számított 8 napon belül indítványozza, a kúria nyilvános ülésen határoz. Az ülésre a védőt idézi, a terheltet pedig értesíti, úgy, hogy a kézbesítés legalább 8 nappal előtte megtörténjen. A határozat írásba foglalása és közlése. A meghozott, illetve kihirdetett határozatot polgári és közigazgatási perben 30 napon belül kell írásba foglalni, majd 8 napon belül a megfelelő bíróságnak megküldeni, amely a határozatot 15 napon belül közli a felekkel. Büntetőügyben az írásba foglalás határideje 1, bonyolultabb ügyek esetében 2 hónap. A kúria ezt követően 1 hónapon belül kézbesíti a határozatot. Az eljárás időtartama. A kúria a felülvizsgálati ügyek túlnyomó többségét 1 éven belül befejezi. A határidők betartásával a felek is jelentősen hozzájárulhatnak az eljárás észszerű időben történő befejezéséhez. További információ www.kuria-bíróság.hu